Lehet, hogy ez egy kicsit megosztó videó lesz, de hát legyen fene. Mindenkinek meg lehet a saját véleménye. És tudom, hogy unjátok már az e fajta rövid bevezetőket, felvezetőket, de én ezeket szeretem a legjobban. És hogyha bárkit is tényleg untat ez a rövid monológ, akkor van egy videótartalom, nyugodtan tessék oda tekerni, ami benneteket is érdekel. Na szóval ez a videó azért is készül el, mert én nagyon érdekesnek találom, és nem magát az izsáki sztorit, hanem azon belül is egyes részeket. Azokat a részeket, amelyek az idegen civilizáció és az emberek közti kapcsolatfelvételről szólnak. Van egy film, az a címe, hogy Érkezés, és ez a film nem tartozik a kedvenc filmjeim közé, sőt elég uncsi és vontatott is egyes részeknél, de van benne egy rész, ami nagyon, de nagyon megfogott. Maga a film az arról szól, és most egy pici spoiler csak azért, hogy felkeltsem az érdeklődést, hogy egy idegen civilizáció látogat a Földre, és az embereknek egy olyan nehéz feladattal kell megküzdeniük, hogy egy közös nyelvet találjanak az idegenekkel. És még ha első hallásra ez egyszerűnek is tűnik, a film bemutatja, hogy ez korán sem olyan egyszerű. Nehéz úgy elmagyarázni valakinek valamit, hogy még a betű fogalmát sem ismeri, nem tudja, hogy mi az, hogy szó. Lehet, hogy nem is szavakkal kommunikálnak. Szóval, és erről szól maga a film is. Bemutatja, hogy kellene megérteni az idegen nyelvet, vagy akár nekik megérteni a miénket, de ami a legfontosabb, hogy ezt a folyamatot félreértések nélkül. Mert az is benne van a pakliban, hogy például a mi békeszavunk, az mondjuk az ő szemükben a háborút jelenti. Szóval ilyenkor ez is egy nehézség, és még egyszer kihangsúlyozom a félreértés szót, hogy félreértések nélkül egy közös nyelvre jutni. Ez a videó az izsáki sztoriról szól majd, röviden ismertetem majd a történetet, egyszerűen és ami számomra fontos, hogy könnyen érthetően, mert szerintem nagyon fontos ebben a témában a könnyen érthetőség, és jó lenne, hogyha ezt mások is így gondolnák, mert a neten felelhető anyagok között elég, hát mindegyike elég nehezen fogyasztható, és lehet, hogy csak én vagyok ilyen gyenge elmélyű, de miért nem lehet a témában egyértelműen fogalmazni? Miért kell falak mögé rejtőzni, és nem válaszolni egyértelműen egy tiszta kérdésre? Na akkor egy picit nagyvonalakban a témáról. Van egy fickó, Őzsáki László. 1940-ben született, viszont azt nem lehet tudni pontosan, hogy mikor halt meg. A családja szerint meghalt, viszont erre sincs kézzelfogható bizonyíték, legalábbis én nem találtam, csak annyit, hogy a családja szerint meghalt. Azt, hogy esetleg hol nyugszik, azt nem lehet pontosan tudni. Ezért sokan, emiatt hiszik azt sokan, hogy Izsáki nem halt meg, csak visszament a Siriusra. A Sirius ez esetben egy másik bolygót jelent. Izsáki László különféle módszerekkel, amelyekről hamarosan beszélek majd, lehívta a földön kívülieket, akik átadtak neki aranylemezeket, amelyeket ő megfejtett és publikált. Mármint, publikálni szerette volna őket. Magyarul, ha elhisszük mindazt, amit Izsáki állít, akkor ebben a videóban földön kívül üzeneteket elemzünk és nézünk át. De azért ne szaladjunk ennyire előre. 3 ember létezik az Izsáki sztoriban. Egy az, aki nem hisz benne, egy kicsit sem hisz Izsákinak. 2 az, aki Izsáki minden szavát aranyba foglalná. 3 az, aki nem hisz benne, szintén nem hisz benne, viszont azt játsza, és azt közvetíti az emberek felé, hogy ő igenis hisz benne, mert ezzel keresi a mindennapi betevőjét, az izsáki jegyzetek eladásával, és a sztori eladásával. Alapvetően, és ezt már több helyen is észrevettem, de nyugodtan nézzetek csak meg akár egy ilyen előadást, hogy ezek az emberek, akik előadásokat tartanak az izsáki témában, mind nagyon okos emberek. És ez nem irónia, tényleg okos emberekről van szó. És mindezt az is bizonyítja, hogy jól meglátták a képlátott úriember Izsáki László munkásságában a lehetőséget, és folytatják azt, amit Izsáki abba hagyott. Ugyanúgy könyveket adnak ki Izsáki nevével, előadásokat tartanak mind a mai napig, mindezt mondom szerintem úgy, hogy még ők maguk sem hisznek benne, csak eladják magukat, eladják a sztorit, hiszen még van valamire kereslet, addig arra ők kínálatot is szolgáltatnak. Ezt a könyvet úgy adták ki, hogy Izsáki László írta.
Úgy, hogy Izsákit 1997-ben látták utoljára, és ezt a könyvet 2016-ban adták ki. Magyarul ezt a könyvet nem Izsáki írta, csak vannak benne részek, amelyek az ő szavai. Mégis úgy van reklámozva a könyv, mint Izsáki László könyve. És persze ezt a kiadók is érzik, hogy ez így korán sem szép dolog egy halott ember hagyatékából pénzt és hírnevet szerezni, ezért ők azt mondják, hogy ez nem a pénzszerzésről szól, ez egy tisztelet Izsáki felé. Mert Izsáki mindig is szeretett volna kiadni egy könyvet, ezért most mi ezt megtesszük helyette. Csak a vak nem látja, hogy itt semmi másról nincs szó, mint a pénz mihamarabbi bezsebeléséről, hisz bármely cikket olvasod Izsáki kapcsán az adott illetőktől, akkor mindig úgy kezdődik vagy végződik, hogy még több titok a könyvemben olvasható, amit itt meg ott tudsz megrendelni x ezer forintért. Na de hogy miről is van szó? Az egész ott kezdődik, és tényleg nagyon egyszerűen megpróbálom összefoglalni, hogy mindenki számára érthető legyen, akár előismeretek nélkül is. Ez a kép a Pioneer 10 fedélzetén készült még 1972-ben. A Pioneer 10 az egy szonda volt, amit kilőttek a világűrbe, annak reményében, hogy majd az idegenek rátalálnak, és elolvassák a szondán található táblát, amit most ugye ezen a képen ti is láttok. Ez egy alumínium lemez volt, egy arannyal bevont alumínium lemez, amelyre felrajzolták a hidrogént, mint atomot, egy férfit és egy nőt, hogy az idegenek tudják, hogy azért mégis hogy nézzünk ki, és ezt a rajzot is sokan vitatták, hogy miért mesztelenül kellett megmutatni az embert, na de mindegy is, és a férfi és a női rajz mögött látható egy méretarányos viszonyítás, egy űrszondához viszonyítva, mármint az emberi test egy űrszondához viszonyítva, hogy az idegenek tudják, hogy milyen nagyok vagyunk, vagy épp kicsik vagyunk. Az arannyal bevont lemezre felvéstek még egy a nap helyzetét bemutató térképet, valamint a tábla alján magát a naprendszerünket látjuk, benne az űrszondánk pályájával, és ezt is sokan támadták, hogy miért kellett nyilakat rajzolni, hisz lehet, hogy náluk a nyíl teljesen mást jelent. Honnan tudják majd, hogy a nyíl az nekünk az irányt jelöli, de mindegy is, véleményem szerint ez talán a legkisebb baj ezzel a képpel, vagy rajzzal, vagy nevezzük ezt a lemez bárhogy, inkább üzenettel, igen, ez talán a megfelelő kifejezés. Szóval ezt az üzenetet ugye a Pioneer 10 és a Pioneer 11 űrszonda is magával vitte a Jupiter környékére, várva és remélve azt, hogy ezt majd valakik megtalálják, és talán válaszolnak is nekünk. És hát válaszoltak is. Legalábbis Izsáki szerint, és egészen pontosan 73. október 11-én visszajött egy üzenet, visszajött egy válasz. De előtte azért pár dolgot még tegyünk tisztába. A Pioneer 10 szondát 1972. márciusában indították útnak. Ugye ezen a szondán volt az aranylemez, rajta egy férfi és egy női rajzzal, és minden más aprósággal. Nos, a hivatalos adatok szerint a szonda 73. decemberében ért a Jupiterhez. Nos, ezen a képen, mint azt láthatjuk, 73. októberit írunk. 2 hónappal vagyunk azelőtt, mielőtt a Pioneer 10 szonda a Jupiterhez ért volna. Nos, ezen a képen egy kapszulát látunk, amelyben elvileg egy idegen faj üzenete volt elrejtve. Ez volt a válasz ugye a mi üzenetünkre. Ez az üzenet is szintén egy aranylemezre volt írva, ami megfejtve a következő. Gyújtsd meg a fáklyát, és a tüzet vidd tovább. Elég költői ez az üzenet, sőt metaforikus is, mert nem hiszem, hogy az a faj, aki univerzumokat áthidal különféle technológiákkal, akkor nem hiszem, hogy a fákja szintjén vannak lemaradva, és fákjával világítanak az űrhajóban. Szóval valószínű, hogy egy metaforáról van szó, és tök jó, hogy elsőre már rögtön egy közös nyelvet is találtunk. A lényeg, hogy Izsáki szerint, és azért is mondom, hogy Izsáki szerint, mert rajta kívül semmilyen más forrásra nem lehet hivatkozni. Ezt a képet sem lehet tudni, hogy tényleg San José de Valderázban készítették-e, bár ez csak egy rajz, nem egy kép, de azt sem lehet tudni, hogy ez tényleg így volt-e, mert a spanyolok nem tudnak az esetről, de Izsáki meggyőzően állítja, hogy igen, már pedig így volt. Források és minden nélkül. Hát ki elhiszi, aki nem, az nem. Szóval Izsáki azt mondja, hogy ebben a kapszulában nem csak ez az egyetlen üzenet volt, mármint nem csak fáklyákról és tűzről írtak a földön kívüliek, hanem elég sok más mindenről is, amit sikeresen Izsáki sikeresen megfejtett, és nem csak, hogy megfejtett, hanem sikerült is találkoznia a földön kívüliekkel. És akkor térjünk rá
magára a találkozásra, a nagy találkozásra. Izsáki azt mondta, hogy az üzenet, amit ő megfejtett, abban olyan dolgok találhatóak, mint például, hogy van a Földön egy időkapszula, amit ha megtalálnánk, akkor az, legalábbis ha benne leírtak, minden gazdasági, kulturális problémát is megoldanának, valamint, és most jön a lényeg, hogy az Izsáki féle megfejtett üzenetben még az is szerepelt, hogy kell felvenni a kapcsolatot a földön kívüliekkel. Izsáki szerint ez a földön kívüliek lehívó jele. Egyesek ezt már nem csak lehívó jelnek nevezik, mert számukra ez olyan lealacsonyító, hanem egy felsőbbrendű kozmikus társadalom jelképének nevezik ezt a jelet, szóval egy picit tömörebben. Ha ezt a jelet lerakjuk a megfelelő helyre, akkor jó eséllyel megtörténik majd az a bizonyos nagy találkozás. 1974-et írunk. Izsáki pár haverjával úgy dönt, hogy kihelyezik a jelet, a lehívó jelet annak érdekében, hogy a földön kívüliek tudják, hogy hová kell jönniük. A lehívó jel elhelyezése után 4 napot kellett várniuk Izsákiéknak, amíg tényleg megérkezett az idegen űrhajó. És nem szeretnék belemenni egyéb részletekbe, mert nekem több sebből is vérzik a sztori, ami nagyon homályos, de azt tudni lehet, hogy Izsákiék feladták a jel mellett ücsörgést pár nap múlva, ezért eljöttek onnan. De pár nappal később Izsáki és haverjai pont akkor mentek fel a hegyre, amikor az idegenek leszálltak, és erre is csak annyi volt a magyarázat, hogy egy másik faluból már szóltak neki, hogy egy idegen űrhajót láttak, ezért is sietett fel a barátaival a hegyre, bár ezt később Izsákin kívül senki sem tudta megerősíteni, sem cáfolni, de nem is ez a lényeg, hanem hogy megtörtént a nagy találkozás, legalábbis Izsáki szerint. És egy elég részletes beszámoló lehető fel Izsáki naplójában az ekkor történtekről, de nagy vonalakban, és tényleg csak nagy vonalakban, annyi, hogy szőkehajú földön kívüliek érkeztek egy korongformájú űrhajóval, szétszórtak valami port a hegyen, amely hatására hatalmas gombák nőttek, valamint Izsáki haverjának, Tamás Gábornak átadtak egy henger alakú tárgyat, amelyben újabb és újabb üzenetek voltak, szintén a Pioneer mintára. Ezek az üzenetek is aranylemezekbe voltak belevésve, és miután megtörtént az idegenekkel való nagy találkozás, pont akkor érkezett meg a román rendőrség, és már a helyszínen volt, akit eltettek lábalól, volt, akit eltüntettek, de 1-2 év múlva már senki sem tudta elmondani, Izsákin kívül, hogy mi történt aznap este, vagyis magyarul. A román rendőrség mindenkit eltüntetett, de Izsákit életben hagyták. Sőt, később még Izsáki támogatást is kért a román vezetőségtől, hogy támogassák a munkásságát és a könyvének kiadását, amelyben ezt az egészet le akarta írni. Ez számomra kb. A vicc kategória, és bocsánat a véleményemért, és nem így szerettem volna ezt közölni, de ez így, ilyen formában tényleg olyan, mint csak valami vicc. Ráadásul, és az már csak habatortán, hogy ez a 2 kép az Izsáki aktában szerepel, és mindkét kép hátuljára Izsák írta rá a dátumot, hogy 1974. június 7-e, és azt írja, hogy UFO, mely az üzenetet hozta, UFO a Gutin felett, UFO a Gutinon, Máramaros megye. Itt lőtték ki az üzenetet. Izsáki ezekkel a képekkel is a hátoldalukra írt üzenettel szerette volna bizonyítani a történetét, viszont ezekkel a képekkel az a baj, hogy ez a 2 kép nem aznap készült, ráadásul még csak nem is Izsáki, hogy valamelyik haverja készítette őket, hanem a baloldali képet Kolozsváron, a jobboldalit pedig Spanyolországban készítették. És remélem, hogy erről a harmadik képről senki sem gondolta azt, hogy valódi, mert még ha a többiről nehéz is megállapítani, hogy történt a szerkesztés a képen, erről egyértelműen virít, hogy ez csak egy szerkesztett kép, és remélem, hogy nem kell magyaráznom a látottak alapján, hogy miért. Ja, és még van egy kép, amit szintén az Izsáki jegyzetek között találtak, erre is szintén egykor még úgy hivatkoztak az izsáki hívők, hogy ezt a képet maga Izsáki készítette, azonban idővel erről a képről is kiderült, hogy Kaliforniában készítették, még 65-ben, 2 évvel a nagy találkozás előtt. Ami pedig a képeket illeti. Nos, ugye, mint azt mondtam, az összes bizonyítéknak hitt képről végül mindről kiderült, hogy kamu. És persze ezzel nagyon sokan támadják azokat az embereket, akik mind a mai napig előadásokat tartanak a témában, de ezek az emberek úgy peregetik le magukról ezt a kis hazugságot, mintha meg sem történt volna. Az egyik előadónak szintén felszegezték ezt a kérdést, hogy miért van Izsáki jegyzetei között külföldi kép, és miért állítja úgy, mintha azokat ő saját maga készítette volna,
itt is látszik ezeken a feliratokon, hogy leírta, hogy hol készültek, mikor. Izsáki ezt tényleg úgy akarta eladni, mintha ezeket ő saját maga, vagy valamelyik haverja készítette volna, és erre csak az a válasz érkezik az elfogultság mérhetetlen határán, hogy miért ne írhatott volna a képek hátuljára más dátumokat, miért ne írhatta volna Izsáki a képek hátuljára, hogy Máramaros megye, vagy hogy UFO a Gutin felett. Miért ne lehetnének ilyen képek a dokumentumai között, miért ne igazolhatta volna ezekkel a képekkel az állításait. Ilyenkor csak fogom a fejem és elgondolkozom, hogy tényleg olyan okos-e az előadó, mint amilyennek tűnik, aztán rájövök, hogy ezt ő sem gondolhatja komolyan. Konkrét válaszok helyett csak kibújik a válaszadás alól, de azért, mert tudja, hogy erre mást amúgy se lehetne mondani. Ha válaszolna és azt mondaná, hogy igen, Izsáki volt, hogy hazudott és mások képét szerette volna eladni saját szellemi munkájaként, sőt, ami még durvább, hogy bizonyítékként, akkor lehet, hogy ezek után már senki sem hinne el semmit Izsáki szavaiból, és senki sem venné az ő nevével kiadott könyveket mind a mai napig. Sajnálom, hogy nem vághatok be videórészleteket ezekről az előadásokról, de egyszerűen nem tudok elmenni amellett a kijelentés mellett, miszerint miért ne lehetnének ilyen képek az alábbi feljegyzésekkel Izsáki bőröngyében. Lehetnek. Senki sem tiltja meg, és nem is erről van szó. De akkor a kedves Izsáki úr miért nem azt írta mondjuk kép hátuljára, hogy Kalifornia 1965. augusztus 3, és miért azt írta, hogy ez a kép Romániában készült 67. június 7-én a nagy találkozás napján a Gutin hegy felett? Mi ez akkor, hogyha nem hazugság és félrevezetés? Ja, de gondolom erre is csak az lesz a válasz, hogy miért ne írhatta volna ezeket a kép hátuljára. Így továbbra is nehéz bárkit is meggyőzni valamiről, mert ha valaki ennyire elfogult a kedves Izsáki úrral szemben, ilyen felfogással Izsáki akár azt is írhatta volna, hogy ő maga a második évezred megváltója, mert miért nem mondhatná ezt? Mondhatja. Sőt, Izsáki bármit mondhat. Mert biztos, hogy nem hazudik. És akkor jöjjenek a tárgyi bizonyítékok, vagyis maguk az üzenetek. Eredetileg, elvileg 84 aranylemez volt a nagy találkozáskor átadott dobozban, ezeket egyes források szerint már rég beolvasztottak, egyes források szerint pedig mind a mai napig megvannak valahol ezek a lemezek, őrzik ezeket, és fontos felhívnom rá figyelmet, hogy a most bemutatott rajzok csak illusztrációk lesznek, és az, amit most láttok, az is csak egy illusztráció, hisz az aranylemezek, mint mondtam, azok nincsenek meg, de az aranylemezekről szóló feljegyzések megvoltak, de már azok sincsenek meg, és a feljegyzések szerzője is ismeretlen. Elég nagy a homály, hogy ezek a rajzok vajon kitől is származnak, és mindenki mást mond, de magyarul csak hogy világos és érthető legyen. Az idegenek közel 86 darab aranylemezt hoztak magukkal egy dobozban, amit ugye a már említett Tamás Gábor sikeresen elrejtett. Ezek után valaki vagy valakik, vagy mondjuk maga Tamás Gábor ezekről a lemezekről jegyzeteket készített, majd elárulta a román rendőrségnek a lemezek hollétét, akik lefoglalták és mind a mai napig őrzik, vagy már az is lehet, hogy beosztották ezeket az aranylemezeket. Ezen a lemezen bal oldalt felül egy hatágú csillagot látunk, amely egyesek szerint azt is jelentheti, vagy jelenti, hogy az idegen kultúra és az emberek kultúrája nagyon, de nagyon közel áll egymáshoz. Hisz mi is elég gyakran zászlókon, címereken mind a mai napig használjuk a hatágú csillagot, és a másik két alakzat egyesek szerint az életet. Olvastam már idővisszacsatolást is. Mindenki azt lát bele, amit csak szeretne, mindenki máshogy értelmezi. És még mielőtt továbbugranánk a következő képre, hadd mutassak meg egy UFO magazinban megjelent képet, amelyek a szimbólumokat magyarázzák meg. Ebben a magazinban azt írják, hogy ezek az univerzum hieroglif alapjelzései, és tanulmányozzátok csak közben nyugodtan, de jobb oldalt felül egy emberpárt látunk. Érdekes, hogy milyen módon különböztetik meg a férfi és a nőt. Bal oldalt a nő, jobb oldalt pedig a férfi. Mind a nőnek is, mind a férfinak is kettő van valamiből. És elviekben ezek okozzák az ember megkülönböztetését. Legalábbis itt úgy látjuk. És amire még felhívnám a figyelmet, az utolsó előtti sorban található, a jobb oldali oszlopban, a kapcsolat, barátságos szándék. Ez az a szimbólum, amit Izsáki is felrajzolt a Kakastaré hegycsúcsán, és erre a szimbólumra érkeztek meg maguk a földön kívüliek is, 74. június 7-én. Ezen az illusztráción magát a világegyetemet látjuk, ezekkel a hieroglif jelekkel rajzolva,
és nem mennék bele jobban az elemzésébe, mert a videónk szempontjából nem is annyira lényeges, csupán érdekességképp meg szerettem volna mutatni, hogy ez is egy megoldás, mondjuk egy közös nyelv létrehozására, az aranylemezeket, és ez is egy ilyen aranylemez, itt nincs férfi és nő, itt ezen az illusztráción csak ember van. Felül a már sokat emlegetett lehívójel, és szerintem úgy mindenkinek egyszerűbb lesz, hogyha a kép mellé beszúrom az alapjelzések jelentését, hogy mindenki szabadjára tudja engedni a fantáziáját. Én azt látom bele a képbe, és csak akkor, hogyha valamit muszáj lenne belelátnom, hogy a galaxisban vannak bolygók, amelyeken az ember él. Ezekből az aranylemezekből is, mondom, sokkal, de sokkal több van, és párat bemutatok az érdekesség kedvéért. Például ezen az aranylemezen az látható, és ezt nem én fejtettem meg, és nem tudom, hogy ez mennyire valós, de elmondom, hogy mit állítanak róla. A bal felső sarokban egy időkapszula látható, amelyben egy műszaki tárgy van elrejtve, és jobb oldalt látunk egy piramist is, ami azt jelenti, hogy egy időkapszula van elrejtve, benne valami technikai eszközzel, valahol a piramisok mélyén. A bal alsó sarokban található 4 szimbólum. Bal oldalról haladunk. Az első azt jelenti, hogy élnek a Földön olyan emberek, akik egy másik bolygóról származnak. A második szimbólum azt az embert jelenti, aki vágyakozik vissza a bolygójára, mert itt a Földön nem érzi jól magát. A harmadik szimbólum azt jelenti, hogy az emberek és a Földön kívüliek keresztezték egymást. A negyedik pedig azt, hogy él a Földön egy olyan faj, aki a többiek felett áll, és a többiek felett uralkodik. Nagyjából ennyi áll ezen az aranylemezen, és ezekből még tényleg nagyon sok ilyen van, hisz több aranylemez is van. Mindenki csipegesse ki belőle a számára fontos, vagy hitelesnek vélt információkat. Én tovább lépnék egy érdekességre, mert nem csak alakzatok, hanem konkrét üzenetek is voltak az aranylemezekbe vésve. Ilyen például ez az üzenet, és mellé csatolok egy ABC-t is. Igen, és hogyha esetleg bárkinek fel fog tűnni a későbbiekben, ezért inkább most hamarabb elmondom, az idegenek magyarul üzentek Izsákinak. Egyesek szerint azért, mert tudták, hogy Izsáki magyar, és így szerették volna megértetni vele az üzeneteket. Erre az van írva, hogy 3 nap születtél, 2 nap éltél, 1 nap elvesznél, de 2 nap léteznél. Erre a táblára pedig az, hogy te napod viecesének. A vieces szó egyébként magát az embert jelenti. Üzenjünk, 2 nap viecesei, mi vagyunk. A most látható üzenet szintén az Izsáki aktából származik. Gyakorlatilag egy magyar verset olvashatunk a Földön kívüliek tollából, és én tényleg nem akarok rossz májú lenni. De tényleg van, aki ezt csak úgy látatlanban elhiszi Izsákinak és bandájának? Semmiféle bizonyíték nélkül? Én tényleg nagyon szeretnék hinni ezekben az üzenetekben, sőt, de nyugtassatok meg, hogy ennek az embernek egy szavát sem hiszi el ugye senki. Izsáki mindig csak úgy forgatja a szálakat, hogy számára az előnyös legyen, és amikor valaki visszakérdezt, hogy ez hogy és mint, nem tud érveket felhozni, csak annyi, hogy ez már pedig így volt. És még hogyha ez így is volt, és még hogyha Izsáki tényleg átélte mindazt, amit állít, mert egyébként nem mond olyan nagy hülyeségeket, sőt egyes beszámolóit én simán el tudom képzelni, de számomra még mindig az a fő kérdés, hogy volt képes megfejteni ezeket az üzeneteket. Hisz Izsáki azt állította, és most idézem, a legnehezebb logikával kódolták ezeket az üzeneteket. De neki ennek ellenére 4 osztállyal is sikerült ezeket a baromi nehéz technikával kódolt üzeneteket megfejtenie, és félreértés ne essék, nem állítom azt, hogy hülye volt. Sőt, és az iskola az egy cseppet sem bizonyítja valakiről, hogy mennyire intelligens, de ahhoz, hogy Izsáki megfejtsen egy ilyen földön kívüli üzenetet, ahhoz nem elég csak 4 osztályt elvégezni. És lehetünk mi bármennyire is intelligensek, de ha nem ismerjük a nyelvészetet, azt, hogy épül fel egy nyelv, ráadásul egy idegen nyelvről van szó, és nem csak egy már kihalt nyelvről, és ha nem vagyunk profi nyelvészek vagy matematikusok, úgy esélyünk sincs egy ilyen galaktikus üzenetet megfejteni. És még egyszer hangsúlyozom, nem azért, mert mi olyan nagyon hülyék vagyunk, hanem azért, mert ehhez gyakorlat szükséges. A már kihalt nyelvek tanulmányozása, logikai alapon felépített nyelvrendszer elemzése, még egy már kihalt nyelvet is valami eszméletlen nehéz megfejteni, nemhogy egy másik galaxisban kiforrott nyelvet. Ami pedig a lehívójelet illeti.
Többen megpróbálkoztak már a lehívójel lerakásával, kiterítésével, hogy hát, ha igaza van Izsákinak, ezért próbáljuk ki. Többen is megpróbálkoztak vele, de csak néhányról találtam képet. Ez a csoport 91-ben Dunalmáson rakta le a jelet. Ezen a képen talán az egyik leghíresebb lehívójel látható. Ez a kép 92-ben készült Budaörsön. 2016-ban is Budapest mellett is lerakták a jelet, de semmi. A sok-sok eset közül egy sem járt sikerrel. Persze később Izsáki válasza az volt, azokra a próbálkozásokra, amelyek a fülébe jutottak és amelyek teljes kudarcba fulladtak, hogy oké, nem sikerült, de azért nem, mert nem én csináltam. Ti nem tudjátok, hogy hol és hogyan kell elhelyezni, rossz helyen és rosszul helyeztétek el a jeleket, ezért nem történt meg a nagy találkozás. Izsáki folyton azt hangoztatja, hogy nem mindegy az, hogy hol helyezzük el a jeleket, a föld egyes pontjain kell azt elhelyezni. Ezek különleges pontok. És Budaörs és Dunalmás és a sok-sok város nem esik bele ezekbe a különleges pontokba, és ez számomra már szintén a vicc kategória, hogy a sok-sok város nem esik bele a pontokba, de az a hegy, amely Izsáki szülőfalujától, Máramarosszigettől nem messze található, az érdekes, hogy pont beleesik azon pontokba, ahol bármikor sikerrel elvégezhető a próbálkozás, és akinek nem lenne világos, a világ egyes pontjai nem jók. Budaörs, Dunalmás nem jók, de az a hely, ahol Izsáki felnőtt, az tökéletes erre a célra. Arra a célra, hogy az idegenekkel beszéljünk. És ha ezt nekem valaki így előadná, vagyis ha ezt nekem Izsáki így előadta volna, hogy bárhol nem jó, de az ő szülőfaluja mellett igen, hát lehet, hogy azonnal megfordulna a fejemben, hogy köszi, de én inkább én most azonnal búcsúzom. Ja, és azt már meg sem említem, hogy Izsáki folyton csak pénzt és pénzt kért. Hol a román kormánytól, és amikor ott nem járt sikerrel, akkor a magyarokhoz fordult, és mindenki, aki nem akarta őt támogatni, azonnal lebeszélte és leszólta, és úgy kezelte, minthogyha mindenki más hülye lenne, mert az igazság már bizony az ő kezében van. Izsáki több milliókat kért Kevicki Kálmántól, és amikor elutasítást kapott, mert azt mondták neki, hogy valami nem stimmel a sztoriával, erre Izsáki azonnal felháborodott, és hogy hát mi az, hogy őt nem támogatják, amikor ilyen nagy eredményeket mutatott fel. Örülök annak, hogy már akkor sem szórták a pénzt bizonyítékok és előrelátható profit nélkül, meg amúgy tényleg Izsáki kb. Egyik szavával üti a másikat. Egyszer azt mondja, hogy senki sem figyel rá, és senki sem hallgatja meg. Ez amúgy sem igaz, mert az egyik ufós magazin, magyar ufós magazin is foglalkozott a témával, több oldalon át, valamint román ufókutatók is próbáltak vele kapcsolatba lépni, hogy meséljen, mondjon el több mindent a sztoriából, de Izsáki tudjátok, mint mondott ezekre a megkeresésekre? Semmit. És csak nem is válaszolt. Szóval Izsáki azt mondja, hogy senki sem kíváncsi az ő történetére, de amikor felkeresik őt, akkor mit csinál? Nem válaszol. Hát mi ez, hogyha nem? És most jöhetne egy hosszú sípolás. És nem akarom tovább és tovább erősíteni, vagy inkább rombolni az Izsáki sztorit, de kb. Senki más nem szólalt meg a témában Izsákin kívül. Ezt úgy értem, hogy minden olyan ember, akit Izsáki említ, hogy ott voltak a nagy találkozás napján, és segítettek neki lerakni a jelet, azok az emberek papíron, a hivatalos fejezéseken sosem léteztek, csak kizárólag Izsáki jegyzeteiben. Olyan, mintha Izsáki írt volna egy mesét, fiktív kitalált szereplőkkel, amit utána a nagy közönség végül igaznak hitt, azért, mert nem volt feltüntetve, hogy egy meséről van szó. Metaforikusan, megpróbálták megkeresni a 7 törpét a bányák irattárában, de az irattáros azt mondta, hogy náluk nemhogy törpék, de még emberek sem dolgoztak, mert a bánya sosem működött. Most valahogy így tudnám lefordítani az Izsáki sztorit, hazugságok hátán. Igen, tudom, felkészültem rá, hogy az Izsáki rajongók majd betámadnak engem is, mert én biztos csak leszeretném járatni a mestert, és leszeretném járatni a témát, és biztos lesznek olyanok is, akik azt mondják majd, hogy én olyan nagyon racionális ember vagyok, hogy nem hiszek a földön kívüliekben. Hát kicsit tévednek majd, mert én igenis hiszek, és ezt nem tagadom. Én csak az Izsáki sztoriban nem hiszek, mert tele van buktatókkal és hazugságokkal. Nekem sokkal, de sokkal több bizonyítékra van szükségem ahhoz, hogy valamit hitelesnek bélyegezzek. És nem elég csak egy bőrönnyi papír és Izsáki jegyzet, mert ezt akár én is bármikor tudom produkálni. Ja, és igen, azt mondják ezek az emberek, ezek az előadók,
akik el szeretnék adni ezt az Izsáki sztorit, hogy biztos, hogy Izsáki nem rajzolt volna több mint 100 több száz rajzot csak azért, hogy átverje az embereket. Akkor ez azt jelenti, hogy minden, amiből sok van, mondjuk több száz, több ezer, az igaz, és nem hülyeség. Egyébként, és csak hogy egy picit az Izsáki oldalt is pártoljam, hogyha Izsáki sztoria tényleg igaz és valós lenne, akkor már nem lenne. Mert mi valószínűleg nem tudnánk róla. Ilyen nagy titkokat amúgy se lehetne nyilvánosságra hozni, és ezt nem csak én mondom, ezt maga Izsáki is tudja, hisz ő maga erre építi fel a sztorit, hisz ez egy olyan utca, amivel bármit ki lehet magyarázni. Előállsz a sztorival, és hogyha valaki olyat kérdez, amire már nem tudsz válaszolni, mert már azt sem tudod, hogy mit hazudtál, és úgy érzed, hogy sarokba vagy szorítva, akkor mindenre az a legjobb válasz, hogy be tudnám mindezt bizonyítani, amit most mondtam, de nem tudom, mert a bizonyítékokat a rendőrség elvitte. És sajnos muszáj lesz elhinned mindazt, amit én mondok, mert ez már bizony, ez így volt. És hogyha nem hiszed, akkor te is a rendőrség embere vagy, szóval jobb, hogy elhiszed. És tényleg vicces, hogy azt mondja a mester, hogy évekig üldözte őt a román Securitate, a román rendőrség, ütötték, vágták, kisengedték az országból, nehogy elmondja máshol a történetét. Erről mit csinál? Levelet ír a román államnak, hogy támogassák a könyvét és a pályafutását. Hogy lehet valaki ennyire téveszmés? És tényleg nem akarom bántani, de hogy lehet valaki ennyire téveszmés? A témában egyébként több előadó is tevékenykedik mind a mai napig. Néztem egy előadást, és azt mondták benne, hogy nagyon nagy tudást akarok átadni nektek. Tényleg eszméletlenül nagy tudást akarok átadni az Izsáki aktákból. Viszont szeretném átadni, de nem tudom, mert csak 2 óránk van hátra, ezért inkább bele se kezdek. De itt egy könyv, 5000 forint. Ebben benne van minden. A standnál ott tudod megvenni, aztán ciao. Még így is többet beszéltem a témáról, mint amennyit valójában szerettem volna, és bocsánat, hogy ez egy kicsit ilyen parodisztikusra sikerült, mármint a véleményem így a videó végén, de ez a véleményem. Nyugodtan nézzétek meg, keressetek utána, járjatok utána, nézzétek meg ti is, alkossatok ti is véleményt, várom a hozzászólásokban a ti véleményeiteket is, nagyon szívesen olvasom ezeket a gondolatokat. Aztán majd a következő videóban vagy a streamben találkozunk, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, egész idáig néztétek ezt a videót, további szép napot, de inkább estét mindenkinek, sziasztok!